Üdvözlök mindenkit benzinvérű Tájföldön, és egy olyan fura helyzet alakult ki, hogy Roland épp a kamera mögött van, én lennék a Lőrinc, és körülbelül egy éve, majdnem pontosan egy éve voltunk pont ugyanitt, néhány méterrel odébb, és pont ugyanilyen meleg volt, pont ennyire sütött a nap, és pont ugyanez a mezőkovácsháza volt. Érdekes ez a nap. Roland megírta, hogy leegyeztette a forgatás témáit, írta, hogy nagy szeretettel Gábor, és most megmutatja nekünk a korvettjét. Jó, mondom, oké, ráérek, vasárnap csináljuk meg. Vasárnap van ugye délelőtt, reggel úgy keltem fel, hogy vasárnap, meg meleg van, meg gondoltam élmény lesz, akkor beülök én is a kis veteránomba, ez a kapuba lerobbant, akkor átültem a nem veteránomba, eljöttem ide, és tartunk a helyszín felé, és azt mondja Gábor, hogy azt még Roland nem is tudja, hogy meglepetés buli lesz. Hát mondom, jó, meglepetés buli, jó, hát körbejárjuk 3-szor a korvettet, és akkor meglepődtünk. Ehhez képest ide jöttünk, és olyan 10 perc alatt körülbelül, ugye percenként bejöttek hasonló autók, tehát látjátok, itt topogok, meg azt sem tudom, hogy merről fogjuk meg a témát, de most az lett a feladat, hogy új koncepció, megpróbáljuk a tulajdonosokkal, így egyesével, aki vállalja ezt a rendkívüli feladatot, néhány érdekes mondatban az autójáról beszéltetni, és akkor itt az alany. Na kérem szépen, kedves Károly, lehet, hogy azért állok itt, mert itt álltam a legtöbbet eddig. Igen. Ennél az autónál. 1960. 60-as Cadillac, segít egy kicsit, hogy Coupe de Ville. Beszéltünk pár mondatot, ilyen dióhéjas összefoglaló. Miért áll itt ez az autó? Ez az autó áll itt, azon okból áll itt. Nekem vannak veterán autóim otthon, Mercedesek. Barátomnak van ez a Lincolnja. Együtt veteránozunk. És én is megszerettem az amerikai autót, úgy kacsingattam felé már évek óta. Én most hál' Istennek volt lehetőségem, hogy egy ilyet venni. Eladtam dolgokat. És ebbe beleszerettem tulajdonképpen, ebbe a típusba, és 59-es típus, ahogy mondtam már, szerettem bele. De ennek a színe, az állaga, a kivitel, a formája nagyon tetszett. Fél éves alkudozás volt a kereskedővel, mikor kiderült, hogy Spanyolországban az autó. Amikor a számok kezdtek stimmelni már, közeledtünk a számokkal egymáshoz, akkor felültünk repülőre, kimentünk Spanyolországba. Ez az autó, ez Malagán volt. Megbeszéltük, meghívott bennünket egy kávéra, ebédre. Egyeztünk a számok, megegyeztek, kezbe csaptunk, és mondtam, hogy ezt ha hazahozza gyomára, akkor nagyon jó. Mondta, hogy odáig nem, Bécs a Svájháti reptérig elhozta, onnét egy próbarendszámmal hazagurultam vele, és így az ott áll a garázsba. Erre én készültem már több mint fél évvel ezelőtt, egy évvel építettem külön egy retro konyhát, mivel az autó ott áll mögöttem, ment a retro konyhába, majd a képünk dolgolat. Tehát a retro konyha van, sparkáltal, televízióval, asztallal, és mögöttem áll az autó egy méterre, ott életünk egy részét ott tegyük le. A retrókonyha, magyar retrókonyha, vagy amerikai retrókonyha? Magyar retrókonyha, 60-as Cadillac-kel, tökéletesen passzol, ugyanúgy, és közben egy kicsit sétálunk, mert egy kis kontrasztot fogok mutatni. Mutatom, hogy most per pillanat, sok másik mellett 2 60-as évjáratú dolog van Mezőkovácsházán. Van egy szép industriál, szociál vas, mert hát ezt is vasnak kell mondani, és hát ahogy az amerikai autókat mindenki hívja, itt van egy másik vas, kérem szépen ez is 60-as, hát ezt Art Deco, azt hiszem, leginkább ebbe a stílusban lehet elképzelni. Nem tudom, biztos megszakértik, akik megszakértik, de ha már stílusokat kell összehasonlítani, ez jutott eszembe, mind a kettő korhű, nagyon illik egymáshoz is, ez arról jutott eszembe, hogy a magyar konyhába Cadillac áll. Szórakoztatóra próbáljuk venni ezt az anyagot, és keresem a témát, hogy mit lehet szórakoztató egy 1960-as Cadillac-kel összefüggésbe, hát beülni és vezetni, gondolom. Igen, élmény. Élmény. És azért nem tudom, hogy
hogy a mikrofon mennyire érzékeny, de hát itt folyamatosan jönnek az élmények, mert olyan autók jönnek be, igen, olyan autók érkeznek, amik azért Mezőkovácsházán nem biztos, hogy minden nap megfordulnak. Szerintem mindenki otthon fellapozza a Mezőkovácsházi híradót, hogy mára van-e meghirdetve a falunap. Mezőkovácsház a város? Nem tudom. Mezőkovácsháziak, én kértem elnézést, hogy nem tudom. No, hát gratulálunk ehhez a 1960-as csodához. És megfelelő zenei aláfestéssel köszönjük szépen ezt a bemutatót. Még nagyon sokszor fogjuk körbejárni szerintem. Minden is lehet, hogy még beszélgetünk talán róla. színbe is hozzáöltöztem. Ja tényleg, a részletekre nem Színbe is figyelek. hozzáöltöztem tulajdonképpen. Igen, én örülök, hogy azért nem cowboy kalap van a fejedem. Köszönjük szépen, fantasztikus a Cadillac. Nagyon szívesen. Következő példány azt mondja, hogy én azt gondolom, hogy legyen az ember az első, aztán a gép. Tibor tulajdonában van Chevrolet, még a laikus is tudja, és azt mondja, hogy Malibu Classic, ez már majdnem ilyen tudományos szinten vagyok, hogy fölismertem a típust. Kedves Tibor, az előbb beszélgettünk, és azt mondtam, hogy szándékosan nem kérdezek semmit, mert az összes szó a tied. Mutasd be nekünk ezt a... Milyen zöld ez? Nagyon szép zöld árnyalatú. Nagyon szép zöld árnyalatú, ezt tavaly novemberben vásároltam Németországba egy kereskedőtől, de hát ugye ő is Amerikából hozta, és tulajdonképpen én ugyanettől a kereskedőtől vettem egy 26-os Mercit, azt is csak azért vettem meg, mert mindig is egy szívem vágya volt, mikor én fiatal voltam, akkor én reggeltől estig dolgoztam, és ott az ismerettség körben már abban az időben itt Magyarországon az egy luxus modell volt, az olajosok ezek ebben jár. Na mondom, nekem is lesz egyszer egy ilyen autóm, és ez mivel az is egy kis kilométeres volt, így azt megvásárolom. Mondja a Futó Levente barátom, aki itt van szintén, azt mondja, hát te ez semmi, azt mondja, ez ja, Levi, mondom, tehát azt mondja, 17 000 mérföld van benne. Hát azt mondja, és akkor meg lett vásárolva. Közben, mivel az idő lesz ezt is körbejárni, sőt, már elárulom, hogy kettőször fogunk körbejárni dolgokat, így haladunk, mert azért nem akármilyen részletek mellett haladunk el. Iszonyatosan nagyon tetszik és különleges itthon, Magyarországon, hogy kupét vettél. És az évjáratával hozzák képbe bennünket, meg hát ugye a kedves nézőket, hogy ez 77-es évjárat. Tehát ugye ez már az az évjárat, amit ugye a békeidőkben mindenféle filmekben láthattunk, tehát ez ilyen nagyon benne van ez a formavilága az agyunkba. Ugye az előbb egy 61-es Cadillacet néztünk meg, az azért még egzotikusabb, vagy ez teljesen más, de ilyet azért sokat láttunk azokban a klasszikus rendőrös, Starsky és hátsós, meg mit tudom én milyen filmekben. 77-es, én itt belátok a beltérbe, iszonyatosan irigykedve látom, hogy makulátlan, és bevallom őszintén, hogy nekem tetszik, hogy nem bőr. Nekem is. Én őszinte leszek, hogy sokkal jobban esik a testemnek, hogyha nem bőrbe ülök, télen-nyáron. Télen-nyáron ez nekem mindenképpen jó. Jól sejtem, hogy ezt így ebben az állapotban felújítva... Nincs felújítva, ez eredeti állapot. Aha. De hogy nincs neked festve. Nem volt vele különösebb dolgot felkészíteni ótéra. Így van. És akkor kaptál szép ótét. Lényegében én úgy látom, hogy úgy Isten igazából korhű, meg gyári, a felnik, dísztárcsa, krómkeret az a sportos, de hát ugye a Malibu, hát ez egy sportos, tehát ez a sportos vonal, azt mondja, hogy nem kérdés, hogy V8, de V8. Mennyire V8? Hát mindjárt megmutatom. Köbcenti. 5000 köbcenti. Aha. Igen, hát ez a 70-es évek, olyan nehéz eldönteni, hogy szép vagy nem szép, de valahogy ez egyben van ezzel az autóval. Én azt mondom, hogy ez szép.
Ugye ezt a maszkot millió sevén láttuk ebben az évjáratban, minden sevének ez volt az eleje, és igen, hát egy szépen letisztított, rendbe rakott, sallangmentes motortér. Oké, és tehát ez elég úgy tűnik, hogy ez foglalkozásmentes. Ez az. Mert egy ilyen autón mit kell csinálni. És akkor az érdekes, hogy is fogalmazunk, egy seggel 2 lovat, mert itt rögtön 2 van, és mind a 2-vel te jöttél. Vannak ötleteink, hogy haladunk a következőhöz. Az egy-két mondat, amit beszéltünk, bár ugye szó volt róla, hogy a Cadillac az az utcán veterános találkozókon sűrűbben előforduló. Azért ezzel így konkrétan, nem is tudom, nagyon ritkán. De ilyet hasonlót, közel ezt az évjáratot lehetett látni. Mi a másik autód? Ez egy Cadillac Eldorado. Ez 1975-ben született. Ez az autó. Tulajdonképpen ez volt az én veterános autógyűjteményemnek a második autója. 50 éves születésnapomra a feleségemtől kaptam egy Ford Mustangot, egy GA2-t. Onnan elindult a folyamat, és ez lett egy második autó. Ezt Magyarországon vettem, méghozzá Köcski polgármestertől. Köcsk. Dunántúlon Köcski polgármestertől vásároltam meg egy másfél évet kicsit még dolgozni kellett rajta, de elkészült. Ez a járt be a hivatalba. Ja, hát, lehet, igen. Mondta a falu népe, hogy na, polgármester. Igen? És ebben az autóban, ami már érdekes, ugye, 75-ről beszélünk, hogy klíma benne, elektromos ülések, elektromos tető, légrugós, a hátsó csomagtérajtó, a szervó nyitja, szervó húzza be, tehát eléggé felszerelt. Hát csak egy Cadillac. Hát ugye? igen. Hát ugye a Cadillacnek is azt mondják, hogy a csúcsmodellje volt ez abban az időben. Hát ott is volt különböző főszereltség, de hát igen. Azért ezt ugye nagyjából bele számoljuk, hogyha egy Cadillacet vezetünk. Sűrűn használós autó, minden hétvégén előkerül, vagy hétköznap előkerül? Én azt, hogy előbb nem. Ha megyünk egy találkozóra, akkor általában bármelyik. Ugye nekem van 8 veterán autóm, szinte mind amerikai. Az egyel több, mint kéne, mert minden napra egy, az csak 7, ja, hát igen, 7 kéne legyen. És van egy csere. Igen, de nem, én nem az a típus vagyok, tehát amikor elmegyünk egy találkozóra, akkor előveszünk. Van, amikor 3-4 autóval is elmegyünk egy találkozóra, úgyhogy... És ezt most családtag, barát hozta? Nem, ezt én meghirdette a... Ide a helyszínre, mert hogy nem tudták 2-vel egyszerre jönni. Barátom Karácsony János, olyan szépen vezeti, hogy csak na. Nagyon jó. Okay. Egy egyesületben vagyunk, ugye a Dél-Alföldi Veteránjármű Egyesületnek tagjai vagyunk, János az elnök, én vagyok az alelnök. Szeged. A kocsi is szegedi? Mind a kettő szegedi. Tehát van egy 77-es Ford Mustang GA2, amit kaptam ugye ajándékba feleségemtől. Van egy 70-es Ford Mustang Cabrio, van egy 1925-ben született Star F Touring, van egy 1926-ban született Nash Cyclide, van egy 126-os Merci, és van egy SL. Jó, azért elég nagy az amplitúda a 20-as évektől 70-es évek majdnem végéig. Igen. Ugye nagyon tudjuk értékelni a feleséged ötletét, hogy autót adott ajándékba, amerikai autót főleg. Ő mit kapott ajándékba, ha már ilyen kedves volt? Kapott ő is egy autót mondjuk? Hát ő most kapott, igen, a 60. születésnapjára kapott egy 500-as Lexust, igen. Na jó, hát akkor ő nem a veterán vonalon megy. Ő csak vezetni szokta. Köszönjük, nagyon szépen köszönjük. Rögtön 2 autó, szedegetjük az állunkat, folytatjuk tovább a témát. Szerbusztok, vagy hogy is kezdjük akkor a dolgot. Nagyon jól kezdted. Most, hogy megismerkedtünk így. Megismerkedtünk. Egy barát barátján keresztül. Itt van ez a iszonyatos piros fenevad.
Beszélj nekünk róla, nem tudok jobbat kérdezni. Hát ez egy 1978-as gyártású Corvette, ami egy 5700 köbcentis motorral rendelkezik. Átalakítások már történtek a motoron, majd fogjátok látni, hogy odaértünk. Sem a karburátor, sem a szívóteknő, semmi az, amivel a gyárból kijött. De OT vizsgán elfogadják, mivel a jogszabályok szerint, ami a gyártási időszakban elérhető extra volt az autóhoz, azt elfogadják. Korabeli tuning. Hát igen. Gyakorlatilag egy lóerő növelés kellett, hogy az autón végrehajtsunk, mivel hogy ez gyakorlatilag... Hát 220 lóerő, nem olyan gyenge, ahhoz képest, hogy a kocsi súlya 1400 km, hogy a karosszéria műanyag. Igen. Tehát itt gyakorlatilag csak az alvászfém, a motorváltó. Minden más, itt minden műanyag. Jó állapotban van-e a műanyag kasznéd? Igen, igen, hibátlan, nem kell javítani. Az autó így érkezett Magyarországra, bár Így, ahogy most látjuk. igen, ahogy most látjuk. De magánvélemény szerint az USA-ban már felújították. Aha. Tehát ott sem bír ki 45 évet az autó, úgyhogy csak használgatjuk, és akkor nem. Tehát az autó fel volt újítva, gyakorlatilag ami gyári rajta, az maga ugye a karosszéria, ami egyben van, a beltér, tehát a komplett műszerfal, Megcélozzuk az elejét. az ülések, az hihetetlen, de megmaradt eredeti állapotában. És jaj, atyám, hát ez manuál. Hát ő azért lett megvásárolva az Manuál. autó. Automata nem kell. Nem kell. Tehát ha a sportkocsi, magánvéleményem, Aha. az mechanikus legyen. Aha. Ez volt a kitételménye a komplett dolognak, Aha. és hát nem volt egyszerű, tehát olyan, ami egybe is van, Aha. Hát gyakorlatilag, ez elég. illetve a váltó mechanikus. Igen. Na kérem. Tehát igen, akkor már is fölnyitom. Motorház is ez volt? Igen, rajta. igen, ez a gyári gépháztető. Jó, hogy ebben a nagy fényben. Ja, igen. Tehát itt, ami látszik rögtön, ugye ez a nyitott légszűrőház, Nem látom, de nagyon, igen, akkor igen, az Edelbrock szívóteknő, egyébként van benne egy stroker vezérműtengely, Aha. tehát az autón tört, és így akkor gyakorlatilag 300 lóerő jött össze ezek az átalakításokkal az Látszik, hogy autóban. nem könyvből tudod te ezeket. Nem, hanem igen. egy kicsit Hát ez ugyan ez ilyen, értegetsz is igen, hozzá. meg ez ilyen valamilyen szinten fanatizmus. Aha. meg Nem, aki- abszolút nem fanatizmus aki egy egyszer manuál ebbe úgy- Corvette-tel egyszer úgy- közlekedni. Egyszer úgy belebetegszik, Aha. akkor Mennyire betegedtél bele? hát nekem nagyon sokos autóm volt már. Volt? Ez Hát, most egy van most? Most ez? per pillanat ezzel egy van, de Aha. nem Ki lehet ismerem bírni? elővenni, Ki lehet bírni így, hogy csak nem egy ismerem elővenni az újságot. Na. Az autóm, ez szintén az USA-ból került elő, hogyha esetleg majd megmutathatom, Na, nézzük meg mi ez. hogyha megmutathatom, egy 72-es Newport szintén az USA-ból került elő, csak már is mindjárt pillanat, mindjárt itt leszek, Ez is a tiéd volt? igen, Ezt és láttam. itt vagyok látható, Aha. igen, Ja, valóban. Ettől megőrülök ettől a formától. igen. A gyerekkori barátom vásárolta kint és küldte, jött konténerbe haza az autó, és akkor Locskai Zoli, a veteránnak a szerkesztő igazgatója keresett meg, hogy hát 72-es Newport kupja az országban nincsen. Ez egy roppant régi történet egyébként. Hát nem is tudom, hogy amikor itt látszik a rendszámból, hogy az OT a 2724. autó volt az országban. Itt látszik Régi a rendszámból, OT. igen. Mert most már ugye ez a rendszám kifutott gyakorlatilag, ugye? És akkor hát nem is tudom, hogyha megnézzük itt a dátumot rajta, 2011, tehát az sem most volt. Igen, csak ide a barátok kedvéért hoztam el az Na, újságot még olyan téma megmutatni. is van, ami nincs itt. Van, igen, olyan téma is van. ami nincs itt. Előhúzni Nagyon sajnálom, a fotókat. Nagyon sajnálom, de szó szerint az Én is autót sajnálnám. egy arab srác kivásárolta a Békés Csabán, a Csabat Centernél álltam a lámpánál, esküszöm, hogy ez így volt az életemre, itt olvadjon össze, Ott olvadjon össze a helyszínen? napon. Igen, és akkor a következőt mondta, egy pillanatra zavratnálak, ez az autót én megvásárolnám. A Newportra mutogatott, a 72-es Newportra. Hát de mondom, én nem tudom, hogy nem tudom. Mennyi az autó ára? Nem tudom, mondom, ez nagyon régen volt, 20 évvel ezelőtt. Mondom, nekem akkor benne volt egy olyan 4 millióba, mondom, figyelj rám, 8 millió forint. Jó, én kifizetem. Hát, de mondom, én lehet, hogy mégsem adom be. Hát, de már sem mondtad, de akkor lehet, hogy 10 millió. Mindig az első számít. Oh. És akkor
Hát már nem akartam a számból más bocsánat, már csinálni, és akkor a következőt mondta az úr, Abdul keresztnevű. Van itt egy bank? Hát bank? Mondom, biztos Csabán, Békés Csabán találunk egy bankot. A Csabot Centerben nem tudom, hogy MKV, vagy nem tudom milyen bank volt. Bementünk, és akkor elővette az úr a zsebébe egy kártyát, egyébként olajosok, tehát Líbiában olajkútjaik vannak, és megkérdezte, hogy akkor, hogy milyen pénzre gondoltam. Hát mondom, nem tudom, forint. Erre a kis hölgy, aki ült szembe a pulton, a pult mögött azt mondta, hogy annyi forint nincs a bankba. Akkor így álltunk, de ez, itt van barátom Robi Szilasi, ott állt mellettem, az egyfolytában nevetett, és azt mondja így a kis hölgy a pult másik oldalán, másfajta pénz nem lenne jó? Valami? Erre az arab. Milyen pénz van még a bankban? Akkor kaptam végül is forintot, dollárt, japán jent, és svájci frankból jött össze egy nagy, ilyen nagy boríték pénz, tehát a 8 millió forint. És akkor most jön a legjobb része a dolognak, fogta a nagy borítékot, és így átnyomta így, szó szerint a kezembe. És mondom, de figyelj csak rám, mondom, Abdul, de nem kéne, hogy a kocsit kipróbáljad? Kipróbálni? Hát te mondtad, hogy jó. Hát jó, igen, jó, de hát, hogy nem, nálunk, Líbiában mondják, jó, de mondom, akkor figyelj csak, írjunk egy adásvételi szerződést. Ő most nem ér rá, neki most menni kell Líbiába. Majd jön vissza 2-3 hónap, a kocsit addig használjam nyugodtan, és majd akkor írunk. Hát de mondom, de gondolkozzál, mert hát most ide adták 80 forintot. És akkor a kocsi az én nevemben marad, és akkor én mondom neked, ha jössz 3 hónap múlva, hogy akkor a kocsi az enyém, hát a forgalmi az én nevemben van. Nem, Assa Beno. Mondom, Assa Beno? Leszúrlak bicskával. Hoppá! Mondom, nálunk araboknál valamit megbeszélünk, megegyeztünk. Na, tehát az autóról ennyit. Tehát vissza a Corvettehez, tehát gyakorlatilag ez nem is tudom, ez a 8 vagy 9. USA autó egyébként, de ez most már megmarad. A 79-es 2-es Camaro, egy fekete 2-es Camaro, akkor Chevy El Camino is volt, 77-es. Ugyanaz az orra, ugyanaz, mint ami ott látható, csak ugye hátulplatója van. Kép az sajnos nincs mostanában róla. Chevy Novám 69-es, az is volt egyébként. De szeretjük a Novákat. Tehát én most hirtelen, amik Plymouth Valiant, 58, olyanom is volt. Valiant 58-as, ez a nyiknyak. Hát olyan, igen, olyan. Hát de azt került elő egy pajtából hát szó jó, szerint. de hát ez tök jó, de annyira bénán különleges, hogy azt is nagyon körbejárnák. Őrület, hát benned is van azért egy néhány órányi anyag. A kanyarodást annyira nem bírja. Nem bírja? Mert gyakorlatilag ezeknek a futóműve, a gyári az, hogy is mondjam, Na? Életveszélyes. Jó, hát akkor pont jó egy ilyet. Igen, mert gyakorlatilag... És ehhez még váltogatni is kell. Igen. Hát ez barátságos. De bátor ki a szerencse, azt merem mondani, Igen. és... Most is azt mondod, hogy amikor mész vele életveszélyesen igen. Most ezt nagyon idézőjelben igen, hát igen. életveszélyes, csak más azért. Az ember nem bírja ki, tehát beleülsz, váltogatsz, nyomod neki, ez a hang, ami ebből előjön. Hát hallottuk. Igen, de majd mindjárt, hogyha a videó, akkor lehet, hogy óvatosan bepöccentsem egyébként. Azt mondja, hogy topzódunk a témába. Próbálok ilyen blikfangos dolgokat kitalálni, hogy a Gábor mondta, hogy szervezzünk egy jó kis bulit. Na, ez volt a legnagyobb találmány, amit eszembe jutott, mert hogy elolvastam, én onnan vagyok ilyen okos, hogy ez egy Mustang GT, Bullitt Bullitt. Mustang. Igen. Minden tudása tied. Én annyit látok rajta, hogy ez azért egy ilyen egészen új autó. A többit elmondod nekünk. Hát egészen új, ez egy 5 éves jószág. Egészen új. Az a Mustang 6-os szériájának a faceliftes változata 2018 utáni. Abból is egy Bullitt, ami tulajdonképpen, hát finoman szólva egy full extrás GT. Abban különbözik, meg egy picikét más az eleje, más a vége. Aránylag le van egyszerűsítve. Minél kevesebb csicsa, minél kevesebb micsa. Volt ez egy jó dolog. Igen. Az nagyon jó dolog. Egy kis decenség van benne. Jó. Bár beleakadok már rögtön, tehát hogy minél kevesebb csicsa, micsa, de. Azért ezek a gumik, ez valami... Hát az nem teljesen gyári. Ez sportosabb.
Igen, ez nem teljesen gyári. Ez meg az én agylövésem, mivel én felnikkel foglalkozok, én egy picikét próbáltam saját szájízre faragni a történetet, amennyire tudom. De hát maga a gumi is azért egy ilyen pályaszerű. Hát az egy Cup 2-es pályagumi. Igen, hát tehát, hogy ez, igen, tehát így ezt én kiszúrtam, Meg kell fogni ezt a pár lovat, hogyha szétszalad, már pedig szétszalad így és is. akkor mondd el tovább, hogy mi szalad szét ebbe. Mondtad, hogy egy GT Full Extra. GT Full Extra, igen, Sperdifivel, Magnaride-os állítható futóművel, igazából Manuális váltó. manuálváltó, ez nagyon fontos, ez volt az egyik preferencia, ami alapján én kerestem. Te vagy a második ember, aki ma ezt mondja, Igen. hogy manuál legyen. Fekete legyen és manuál. Hát Fekete az az manuál. autó úgy. Egyrészt amennyire én tudom, bár ez csak ilyen urban legend, ebben az évjáratból az automaták, a 10-sebességes automaták nem egy főnyeremény. Aha. És akkor mondom, jobb megelőzni a bajt. Ja, értem, hogy gyenge a szerke, már hogy a... Általában nem olyan tökéletes a váltásérzet, valami nem jó. értem. Valami nem jó. Na, ha valaki, igen, én érdekes, hogy elejéről indultam, tehát ha valakinek nem egyértelmű, akkor ide itt van egy ilyen kis tányér. Hát ugye ez az egész bulit, ez meg onnan indult, méretű. hogy volt annak idején egy 70 valanyos években egy film, Steve McQueen hát ez- főszereplésével, annak volt a címe, hogy Szerintem az Bullet. újszülöttek úgy születnek meg, hogy azt már lényegében az anyjuk, apjuk véréből nem le. Abból nehéz. Az anyjuk véréből kiszívják, hogy onnan ismerjük a Mustangot, meg a Chargert. Igen, pontosan. Az volt a filmtörténet leghosszabb és Igen. olyan üldözéses jelenete, amiben nem használtak dublőrt egyébként. Igen. McQueen bácsi végig maga tolta le azt a... Így van, hát azt hiszem, hogy örökre bevonult ugye az analóg világnak az autós üldözéses. Úgyhogy ezt annak az apropóján csinálta Igen. a Ford ezt a Bullitt Igen. szériát. Ebben még annyi a különleges, hogy ugye a Bullitoknak hát 90-95%-a zöld. Na, erre pont rá akartam kérdezni, egy nagy laikus kérdés, mert félig laikus vagyok én is. Miért nem zöld? Mert én feketét kerestem, és ebből összesen gyártottak 907 darabot fekete színű Bullitot. Elfogyott a fekete fej. Elfogyott, igen. És akkor... Nem, kerek számra már nem futotta. Tök jó. Ezek a fékek, ez beletartozik. Ez gyári. Hát úgy gyári fék, hogy a méret az gyári, én már új tárcsát vettem hozzá, de egyébként ez haddugattyús Brembo fékekkel szerelik. Igen, szabadba vágtam. Meg annyi plusz van még úgy teljesítményben, hogy a sima GT-hez képest ez megkapta a GT 350-nek a szívósorját, illetve egy nagy darab direkt szűrőt. Tényleg, köbcentire ez mekkora? Mert ugye GT-zünk. 5 literes ez is. Azért, mert hogy úgy tudtam, hogy a GT 5-ös, A GT tehát 5-ös az 5 literes blokkból kellett kihozni mindenféle 480 teljesítmény növelő. Hát amennyire én tudom, a klasszik szívó V8-ak közül ez a 480, ez a legerősebb, amit szériába gyártanak. Aztán hát innentől jön már egy marha nagy lépéssel a következő, a kompresszorosok, de az egy külön kávéház. Honnan jöttél, János, ezt nem kérdeztük Békés meg. Csaba. Békés Csaba, 50 kilométer innen. egy újabb Békés megyei, hát azért itt Mezőkovácsháza. Most, aki itt összegyűlt, az innen Békés-Csongrád megyéből, meglepő mennyiségben jöttetek el. És még nem is vagyunk itt mindannyian, hogyha jól gondolom. Nyilván nem is lehet szinte, de továbbra is le vagyunk taglózva. Azt azért áruljuk el gyorsan, hogy itt az összes eddigi témához képest te vagy a legfrissebb. Igen, ahogy elnézem, itt egy kölyök tacskó vagyok a többiekhez. Igen, ott a veteránok, te meg egy ilyen fiatal csikóval érkeztél. Igen. Gratulálunk hozzá! Köszönöm szépen. Itt állunk egy Lincoln Continental Mark 5. Mindent le tudtam olvasni. Így van. Semmi más nem tudok róla, de Sándor mindent tud róla. Az túlzás. De azt a keveset, amit nem tudom hány év alatt összegyűjtöttél róla, meséld el nekünk. Most azon a vonalon mozgunk, hogy honnan jöttél, tehát megkérdezzük így az elején. Békés megyéből, Gyoma-Endrődről. Gyoma-Endrődön lehet ilyen szép kis Lincolnokkal Így van, ez suhanó. egy egyedülálló Gyoma-Endrődön, több nincs. Na, Ez mutasd be nekünk. 4 éve van a tulajdonomban, 3 éve megy. Amerikából jött közvetlen nekem, tehát kép alapján vettem. Ez egy 78-as Lincoln Mark 5-ös, ugye az rajta van. Ez egy luxus kivitel. És most tolass egy picit, és követsz, mert hogy azért a Lincoln, aki 2-nél több Lincolnt látott,
az tudja, hogy itt mindenféle huncutságok vannak, hogy belenézel a beltérbe, hú, Igen. ez nem annyira hétköznapi, Nem, akkor így keresni kell valahol, hogy ennek van valami neve, és az, hát de Én- nem az, hogyha még közelebb jössz, azért látod, Igen, hogy ez ez egy- Emilio Pucci. és egy 24 karátos arannyal van ez, ő a tervezőnek a neve. Ezt kisípoljuk, meg kifeszegetik. Ja, 4 tervező csinált, ez 3 évig gyártották ezt az 5-ös Lincoln, és ez a neve, tehát ez azt jelenti, hogy ennek a tervezője, Gyíkbőr. ez viniltet, nem bőr, ez műanyag. Hát igen, de hogy tehát a ez mintázata. igen, ez egy viniltetőnek hívják, és a belsejét, az a bordó, szürke, árnyal, tehát ez neki a műve. Igen, a 70-es években előszeretette, sőt, hát nem, inkább a 70-es ezzel játszott a Lincoln, hogy annyiféle belti kártyétól kezdve. Igen, egyedül, mert tudom legtöbb én. ott fekete, vagy csak sima bőr, vagy Aha. hátulja bőr, az eleje Ez viszont festék. azért azt mondom, hogy ez egy elég extra dolog, Igen. hogy és az, hogy ez a vinil rajta van, hogy ez ilyen, már hogy nem ez a hagyományos vinil minta, meg hogy ennyire egészséges. És ez még az eredeti gyára állapotban van Megőrülsz, az és autó. sehol nem bukik Igen, le, hogy kis igen, puklika. nem, még szép, még a belseje is teljesen eredeti. És hát állapotban látszik, van. hogy divattervezők agyával gondolkodtak, Így mert a van. színkombináció. Igen, Tehát ez igen, a szürke, ezüst, igen, szürke, így jó atya néz ki, úristen, jó ezüst, fest, fekete, igen. bordó, Így van, őrület. igen, tehát jó kitaláció maga az egész. Ebben egy, hát a legnagyobb motor van, egy 7 feles big blokkos Ford motor. Aha. Az Hát egész. ugye a Lincoln a Fordnak a Igen, luxusmárkája. csak ugye csinálták 6-6-ossal is ezeket. Aha, Ebben az évben, 78-ban akkor csinálták ezt a nagyblokkost. Ez volt az utolsó széria, ami nagyblokkos. Nekem volt előtte egy Cadillacem, az Aha. egy 77-es Cadillac, egy 4 ajtós szedán, és mondom, azt eladtam. Mondom, Kéne egy jobb. Most egy kupéra vágytam. aha, ja, hogy az... Egy kupéra vágytam, Aha. és akkor így került erre a sor. Jó, azt mondja, hogy minősített. Igen, minősített, hát volt vele dolgom, nem 48 000 mérfölddel jött, eredeti mérföld volt benne, csak kicsit meg volt itt-ott herülgetve a karburátor, és a motor felújításra szorult. Úgyhogy azokat rendbe tettem, a fékeket, fékcsöveket, minden, amelyikre szükség volt, cseréltem, és akkor így ment OT vizsgára. 3 évvel ezelőtt, hát 3,5 éve. Azóta hajtom, olyan 12 000 kilométert már mentem vele. Hibátlanul, tehát nem volt semmi probléma vele. Azt hiszem, hogy ez így jól összefoglalja a beszélgetést, hogy hibátlan ez is. Köszönjük szépen. Jó, tehát megyünk 78-ból merre fele? 73 fele. Aki kísér, az Robi. És Robi félig árnyékba rakta, tehát mégse 38 fok lesz. Na, azt mondja, hogy neked van egy Lincolnod, Lincoln után Lincoln, Igen. ami egy 1973-as Lincoln Continental Mark 4-es. 4-es. Illinoisból jött, Aha. 14-be, és ami érdekessége, hogy Leonard Dreheré volt az autó, a Dreher sörgyárak egyik leszármazottja, és a veterán újságban benne is volt a 17-es, 18-as egyik veterán újságban, és igazán... Magyar kötődés. Igen, és New Lennoxból jött az autó, Aha. ez ott, hát igazán ez egy kisváros, és rengeteg kiadvány jött az autóval, ott van a Leonard Dreher neve, az autó típusa, a színe, a Light Ginger Metallic Mundust, az a neve, Aha. és hát ugye járt Lincoln Continental Owners Club tag volt, ugye ott is Aha. a rendszám, oda van írva, Aha. és Atyavilág. hát rengeteg kazettát is kaptam vele, a Benny Goodman Legendary Performer, Elvis kazettától kezdve mindent, alkatrészeket. És te egyenesen onnan vetted. Igen. Mikor vetted, már tudtad ezt a vonalat, a Dreher vonalat? Nem tudtam, hanem ez úgy indult, hogy nekem volt egy Oldsmobilom 90-ben, egy Delta 88-as, képzeljétek el, small blokkos volt és dízel. Kocka. A kocka. Dízel volt, és azt az autót eladtam, aztán jött egy ilyen honvágy, hogy nekem kell egy nagy tepsi, mert van többféle járművem, többféle műfaj, és akkor nézegettem, hát mondom, egy az, hogy kupé legyen, tehát ne 4 ajtós,
A másik, hogy nekem a Lincoln jött be, mert hosszú az eleje, rövid a hátulja. Tetszik az Opera Windows ablak. Igen, és közben így megyünk hátrafele, Aha. mert hogy az a koncepciónk, hogy így sétálunk körbe és nézegetjük. és ugye nagyon, nagyon hosszú az ajtaja, tehát Igen, hát ez, hát iszonyat hosszú ajtaja van. igen. És, Igen. és iszonyat jó beltere van. Igen, és az eredeti, tehát Igen. ez 73-as beltér, Atya, és- úristen. és ugye ebbe csak a Diego-ba gyártottam szőnyeget, hogy ne kopjon a gyári, Aha, viszont minden eredeti belülről. aha. Hát azt tudni kell róla, hogy kint nem foglalkoztak alvázvédőzéssel, stb. Ezért a budapesti Ekautó hozta be az autót, Aha. és ugye lekerültek ezek a széles, 10 centi széles króm díszcsíkok alul, és ugye a hátsó kerekek, meg hát az első kerekek mögött is egy picit rozsdás volt, ezért lakatolni is kellett, és ugye az alsó díszcsíkig ugye festve lett körbe az autó. Hát aztán 15-be érkezett haza, 15 Valentin napján jött haza az autó, és igen, Valentin napi Ezek kocsival ajándék. minden ilyen, igen. minden sztori megvan. És igazán imádjuk, tehát mint egy hajó, ugye kényelmes, igen. tágas, tehát jó fekszi az utat. Azt elmondtad, hogy Illinoisból jött, de a kérdésem arra vonatkozott, hogy most honnan jöttetek? Lőkös háza. Lőkös háza, Békés megye? Békés megye, Békés igen. megye, Lőkös Igen, háza. igen, itt van Aha, közel. Lőkös háza falu, vagy község, város? Hát egy 1700 lakosú kisközség. Kisközség. Igen, kisközség. Ja, tök érdekes, hogy ilyen kis helyeken néha a garázsokból előgurulnak. Azért nem kimondottan Igen, hétköznapi autók, azért többen jöttek, azért nem valami nagy dzsungoli Nekünk is van több műfaj, például a Ferrari-nk az a konyhából áll otthon. Ferrari a konyhaasztalon, a Lincoln meg a igazán. hálószobában, vagy Egyben a konyha, az étkező a pálmaház, és ugye ott áll bent, tehát napi nap ott látjuk. de a hogy Ferrari eszik. nem veterán. Hát majdnem, Na. az 2001-es Ferrari 360 Modena. Igen, hát ahhoz a Youngtimer. Most pénteken Modena. nyomtam le vele 900 kilométert, ugyanis átutaztam az országot oda-vissza. Aha. Ugye a Lőkösháza Szombathely Lőkösháza, ki is fáradtam. Úgyhogy Nem tán, de még Igen, nincs benne igen. elég kényelmi extra a Ferkába. Ezzel hát a gondolom, sportos. most legyen már ilyen kontraszt, hogy ezzel minden kényelmes, ugye? Tehát nem lehet elfáradni benne. Igen. Hány kilométerre van innen Lők? Csak egy Hát kíváncsi. Lőkösháza szerintem egy 30 körül. 30, ó, hát igen. ez egy olyan, hogy a lejtőn legurul 30-at, Igen. gázfröccs nélkül. Hát Ja. big block van benne, No, igen, 7600, megnézzük a motor? 7600, van, hát nyisd föl, Oké. persze. Az előbb is megnéztük a Lincoln szívét. Na, ennek szép a kék árnyalata. De Hát- nagyon szakértek hozzá a blokknak a színét. Nagyon jó. Igazán át lett festve, és én mérgelődtem egy picit, Na. mondtam az ekautósok, hogy tehát az Nem ezt a eredeti kéket? világosabb kék Igen, volt. abban van az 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 eredeti. az olyan igen. tengerkék, vagy én őszinte leszek, az eredeti, Igen. de hogy ennek szebb az árnyalata. Hát Jó, igen, egy kicsit visszafogottabb. tettünk egy pontot az EK autónak. Az EK autónak mondom én ilyen EK autó, igen. Igen. Jó, hát figyelj, ez is úgy tűnik, hogy minden ellenében teljesen oké, rendben van. Hát azt nem kell megkérdezni, mert volt benne minden. Légkondi. Nem tudom, hogy lehet-e érdekesebb dolgot kérdezni annál, mint amit elmondtál róla. Hogy ez egy Dréher leszármazotti igen, vonalon igen. van. Így gondolom, az picit más az értéke is neki számodra. Igen. Senkit nem kérdeztünk még meg arról, hogy ez örök életre tervez-e ezzel az autóval, de talán egy ilyennel már azért nem Hát annyira tehát én bátran. annyit költöttem rá, hogy szerintem kizárt annyi pénzért eladni. Tehát akkor... De én mindent, kopó alkatrészeket a futóműbe, fékek, mindent kicseréltünk. Tehát hogy stabil legyen. Hát egyébként ezzel is utaztam már szinte majdnem át az országot. Aha. És például autópályán úgy szoktam menni, hogy rákapcsolom a cruise controlt, és nem érek semmi pedálhoz, jobb kézzel lassítok, gyorsítok a kormányról. Hát azt hiszem, ha nem autóval jöttünk volna, akkor most egy-két Dréhert ennek a sztorinak a tiszteletére jó hidegen meginnánk, de nem tehetjük, mert törvénytisztelő állampolgár révén nem iszunk, ha vezetünk, még akkor is, hogyha egy ilyen autót félrészegen, vakon, Hát én meg hátratett valószínű, hogy kézzel inni és fogok, mert azért jöttem az asszonypajtással. Aha, és ő fogja hazavezetni. Igen. Nagyon jó. De hát gondolom rutinos. Rutinos. Hát Jó. vezettem már,
Lajos Mise Cadillac Ranch az egy nagyon szép rendezvény, igen. és vezette oda-vissza. Aha, jó van, Oda-vissza. jó van. Hát akkor egészségedre a Dréher. Köszi. Köszönjük szépen, hogy Nagyon elhoztad szívesen, ezt és Isten éltesse az ünnepeltet. Isten értesse az ünnepeltet, és még ne vágd el a végét, mert hogy csak egy snit erejéig, egy másodpercre tűnjön már fel, hogy mi az a tudom én, másfél óra, amire eljöttünk Mezőkovácsházára, és itt vagyunk Uszkve 4,5 órája, ott van mögötted. Igen. Lényegében ez a mai témánk. Nagyon szép. Ott a árnyékba, hogy van házigazdánk, mert most már ez egy találkozó, tehát annak mindig van házigazdája. Gábor, köszönjük Gábor, meg vagyunk lepődve, mert azt mondta meglepetésből, de tényleg szanaszéjjel vagyunk. Tehát átvezetjük az ő Bonvilliéből, nem tudom. Ugye, ami tavaly egy évvel ezelőtt 48 fokba ugyanúgy mutattunk meg, átvezetjük a témát, azt mondja, hogy egy 73-as Pontiac, ugye, Granville, nagyon okos vagyok basszus, mindegyikről le tudom olvasni a nevét, érdekes, milyen szín ez, francia krémes színű, már rajta is van a haba tetején, őrület. Azt mondja, hogy ez egy szép kis kupé, hát elég látható, nem kell túlságosan bemutatni, chill, will, csics, mics, pitty, puty, belseje, chill, will, pitty, puty, mitty, muty, tényleg, tehát elképesztően jó kis préselt, jaj, de imádom, jó kis préselt vinil, azért jutott, nézd, jutott egy kis templomi barokk, ott ez a faragott fa, azért ezt komolyan gondolták akkor. És Zoli, a tulajdonosa az autónak, de ő szerény, ugye? Nagyon szerény, és azt mondta, hogy ő igazán nem beszél, a magáért beszél az autó, és akkor jó, hát egy kis Pontiac kocska, paf, de baszki, olyanja van a csávónak, hogy megőrülsz. Azt mondja, hogy ennek az autónak a tulajdonosa hát ebből már látjuk, hogy valószínűleg egy nagyon alapos idős úriember volt, meghalt szegény, mindenki meg szokott halni. A fia úgy, ahogy volt, az autót gondolkodás nélkül eladta, ezáltal eladta ennek az autónak hát nem is tudom, tehát ilyen parkolójegy szintű mélységig a dokumentációját. És az előbb itt Zoli mutogatta, nem is tudom melyikkel kezdjem, ebbe van összegyűjtve. Hát itt lapozgatta, vége láthatatlan sorokban megvan az összes, de tényleg szerintem még az is megvan, amikor, mit tudom én, Joe bement a gyárba és elkezdte gyártani ennek a mit tudom én miét és aláírta. Hát ezek ilyen különböző a vásárlást megelőző specifikációk, számlák, nem is tudom mit mutatott valamit, amitől lényegében megőrültem, de már is felejtem, hogy mitől őrültem, meg mutattál egy olyat, ami közben itt köszöntjük, hogy még az is megvan, mi volt az, amit... Ja igen, a kulcs címke, ja meg hogy megvan, hogy ennek a tulajdonosnak az összes autója, nem így tudom, ez valami biztosításos sztori. Aha, és akkor tessék, akkor nézzük meg, hogy milyen modellpaletta. 1930-tól 73-ig azt mondja, 1, 2, 3, 4, 5 autóval. Már évjáratban, azt nem tudom, hogy egy időben voltak-e ezek neki. Érdemes elkezdeni egy 30-as A modellel a sztoridat, és hoppá, bizony ez az a kis cetlike, ami ott fityeg a kulcson, amikor még gazdátlanul hempereg ott a Pontiac a kereskedésbe, és várja, hogy valaki bátorkodjon őt megvenni, hazavinni. Elküldtek neki egy rendszámot, és borítékba eltette biztos, ami biztos, és minden, Atya Úristen, a legkisebb számla, és ugye a poén az, ja igen, ide dugtad be szerintem, hogy valahol itt kezdődik körülbelül a magyarországi története. Tehát ugye az idős úr feladta a leckét, muszáj folytatni, jó? Tehát akkor gyűjtsünk össze mindent. Azért azt gondolom, hogy ami valamilyen szinten jó, azok egyszer csak eljutnak olyan felületekre, ahova érdemesek. És ez csak ez az autó, itt ez ebbe a kis füzetkébe. De ja, várjál, tegyük rá, még nekem ez volt a kedvencem, hogy itt
Számomra már nem is tudtam megjegyezni, bizonytalan, hogy ebben mi minden van, de hogy ez nem az. Mutattál nekem, hogy igen, ettől bolondultam meg nagyon. Ez az. Gyerekek, oda se checks, főcsapjuk, de volt, amit föl is használt, nézd. Ottan vannak a kis összegecskék. The First National Bank, tehát mit tudom, takarékszövetkezet, mit tudom én, Tennessee, Iowa, mit tudom én. Hát ez megőrülsz. A csekk, így van, a tulaj saját kis csekk fizetkéje, visszahelyezzük a dologba. Azt is elküldte, biztos, ami biztos. Persze azért küldte, mert nyilván nem, meg se nézte, hogy körülbelül mi az a halmaz, amit adott a kocsival. Csináltunk ugrottunk egyet, időben egy kicsit, de Isten igazából amit itt látunk, az az egész űrletes, nem is tudom, hogy lehetne ezt a fényév távolságot összefoglalni két mondatba, hogy nézett ki egy autó vásárlás, egy autónak a tulajdonlása egy olyan országban, ami olyan szinten volt motorizált a 30-as évektől, amit mi soha se tudtunk képzelni. Már bocs, hogy ezt mondom, egy elég átlagos márkáról, tehát nem luxusautóról beszélünk, nem prémium dolgokról beszélünk, teljesen tökéletesen elérhető, hétköznapi emberek számára megvásárolható autómárka vásárlása úgy nézett ki, hogy fogtuk, fölcsaptunk egy 69-ben járunk, stílszerűen azért maradunk a Pontiacnál. Eleve kezdjük azzal, hogy ez csak egy része a dolognak, mert ebbe csak a színek és a belterek, jó? Tehát ott indulunk el. És akkor jön a Lego. Hát esküszöm, odaadnám a gyerekemnek, majd lesz. 3 hétig tudna vele játszani, de nem adnám oda neki persze. Mert elkezdjük, hogy kaszni formát, válasszuk már ki magunknak először. Anya, sír, legyen kombi. Bassza meg, lesz egy kombi. Akkor csináljunk vele valamit, hogy élvezhető legyen, mondja az ember. Legyen valami flick-flakkos színű. Ne legyen egyforma mondjuk a teteje meg a alja, jó? Legyen ilyen prostók. Teteje legyen valami más színű. Akkor felcsapjuk a teteje színeket. Valami stricit fogunk összerakni nagyon, mert hogy ilyen menő, ilyen nem normális dolgokat csinálni. Amúgy én tök ilyen halál unalmas dolgokat választanék, de csináljuk egy nagyon strici verdát. Nézd anya, milyen szép, elrontottam a játékot, hát nem vagyok elég jó 5 éves gyerek. Nézd, tessük el Carousel Red, nézd milyen jól néz ki ez a piros tető, anya, jaj, tetszik. Jó, mehetünk tovább, veszünk hozzá valami kurva jó színt, ehhez mi az, ami agyonvágja. Most hülye autót rakok össze, jó? Tehát most játszunk ezekkel, és akkor azt kérd, a manapság már megynek az ilyen nagyon diszonáns dolgok, és akkor tettünk rá egy színt, jó? És akkor mindenki mondja, hogy ez tetszik nekem, de akkor mibe üljünk be? Mármint, hogy milyen legyen a interióre. Hát akkor legyen hozzá mondjuk ez a legsüppedősebb zöld őrület. Márhogy ehhez egy ilyen zöld, majd vigyázzuk, ilyen zöld, nagyon sűjés, süppedős, akármicsoda. Hú, mindenki örül, és akkor jönnek a bőrök, és akkor válogatsz. Hát megőrülsz, tehát ez amúgy, én amúgy értelemszerűen ilyet nem láttam. Nyilván sokan mások igen, majd egyszer beszélni is megtanulok, azért csukom be, hogy ne fújkálja. És itt jól sejtem, hogy ez még korábbi 60-as évekbeli hasonló opciók, beltér opciókat összerakó, nevezzük mineket katalógusszerűségnek. Itt viszont látjuk az a tipikus 60-as évekre jellemző, hihetetlen szövésű és árnyalatú, fényű kárpitokat, és akkor eredeti meg simizgetheted, és akkor válogathatsz az egyszerűbb bőr, vinil verziókból, legyen szövetes, és a többi, és a világ végezetéig csinálod. Ezek nyilván dealer, katalógusok, de ennek az autónak az egykori gazdája annyira élte ezt a dolgot, hogy ezeket is a dealertől, mikor már nem kellett neki, vagy lehet, hogy kellett neki, de elhozta, és ide került Mezőkovácsházára.
hál' Istennek egy árnyékos fatövébe. Egy dolgot kellene még hozzátennünk, hogy az autó hol lakik most Magyarországon. Csongrádon, az Csongrád megyébe kell, hogy vármegye. Összegyűjtöttük egy helyre a teljesen új sztorit, mert hogy beszéltünk nagyon sok klasszikus, régi vágású autóról. Ezek már nem annyira régiek, de azért ugye 90-es évek közepe, 90-es évek közepe már bőven belefér abba a kategóriába, amiben már a mai szemmel érdekes dolgok vannak. Többek között a Chryslernek ez a cab forward elképzelése, ez új volt. Igen, állítólag ez mentette meg annó a csőd szélén álló Chrysler csoportot. Óriási csődbe lehetett, ha ezzel meg tudta menteni, de nem Nyilván, tehát azért nem ez a világ csodája, de valamiért mégis szerethető. Nem lett rossz amúgy, így van. És akkor itt gyülekezik is az összes LHS és New Yorker tulajdonos itt körülöttem. Egy gyors kitérő, ezen a kis helyen 3 lőrinc van egy helyen. Én soha nem találkoztam még lőrinccel így szemtől szemben, majdhogy nem. No, lőrinc lesz a Bordeaux, nevezzük Bordeaux, LHS-nek a tulajdonosa, és Robi, basszus. Igen, de Robi, nagyon rossz vagyok névben is. Te vagy a New Yorkernek a tulajdonosa, elmondtad, hogy 94-es. Ez 94-es, Veled volt igen. alkalmam, és így közben mozgunk is, volt alkalmam néhány szóban beszélni, és nekem az tetszett a sztoridban, hogy alapjában véve ebben az autóban benne van szerintem egy 70-es évekbeli autónak az ára. Tehát egy veterán autónak az ára. Nekem ez az tetszett meg benne, hogy bármennyire is furán hangzik, ez a Chrysler lehetne egy 70-es évekbeli Chrysler, mert annyi gondoskodás került bele, és erről mesél már, illetve hát összességében az autóról, és aztán eljutunk a következő sztorihoz. Szuper, köszönöm. Nyilván ez egy ilyen mezőkovácsházi szenvedély. Így hárman is vagyunk, akik A Mezőkovács mi Chrysler szenvedély? Ez vagy? a Chrysler LHS platform LHS. szenvedély, ha mondhatjuk így. Aha. Nyilván a találkozót szervező Gabinak volt az első, illetve Lőrincéknek Szintén volt az első mezőkovácsházi? példánya, így Aha. van. Az enyém az 11 éve került hozzám. Annyi különbséggel, hogy ez az első 94-es kiadás, tehát ez még New Yorker név alatt fut, de már LH platformos, tehát gyakorlatilag különbség az LHS és a New Yorker között nincs, igazából csak évjáratban. Tehát, hogy 94-es, ha információim nem tévesek, akkor még New Yorkerként jött ki, mint folytatás, de 95-6-tól már LHS logót kapott. Gyakorlatilag ez 2 éves korában került Magyarországra, G-s rendszámmal, igen, tehát itthon lett újra rendszámozva. És én ezt Magyarországon vettem, de egy donorral, tehát hogy mondjam, egy másikkal. Előre látó voltál. Egy másikkal, így van. Tehát az már az egy teljesen amerikai kivitel, tehát nyilván abban minden fordítva van. Ebben a kilométer van fölül, a mérföld alul, a donorban ez nyilván mind fordítva. Amikor hozzám került, akkor 2 hónapon belül hajtókarcsapágyas lett, ami elméletileg ugye ezeknek az autóknak a legfőbb problémája. Akkor, hogyha méltathatom egy picit, a Kárai Racing Service hozta rendbe ezt a hajtókaros történetet, tehát gyakorlatilag a másik autónak kapta meg az alsó vezérlés, vagy az alsó tengely részét. És meg lehetett anélkül csinálni, hogy kiszedjétek? Meg, ezt alulról meg lehet bontani ezt a motort. Ó, te jó ég. Tehát ugye alulról ki lehet emelni, így van, csinálni. fölülről nem. Tehát ezt alulról meg lehetett bontani, és akkor gyakorlatilag megkapta a legjobb hajtókarcsapágyakat, illetve a dugók maradtak, hiszen dugókat nem cserélünk. De nyilván a hajtókarcsapágyozása az át lett építve. Dióhéjba foglald már össze ezt a megmelegedett, eltekeredett, rátettük, igen, az a következő sztori, hogy amikor elkészült ugye ez a hajtókarcsapágy, illetve hajtókarcsere, akkor sokáig jártam vele, tehát használtam napi szinten, akár németországi utazásokhoz, egyebekhez, és így szépen néha megfort. Fogalmam nem volt, hogy miért,
mint utólag kiderült, van egy másik gyári hibája ennek a motornak, mégpedig az, hogy a nagy ventilátor vezérlő az néha kihagy, és bizony nem kapcsolja a nagy ventilátort akkor, amikor a motornak szüksége lenne rá. Így szépen lassan megfőtt. Tehát, hogy és akkor kezdtük azt, hogy akkor újítsuk fel a hengerfejet, hiszen hengerfejes lett. Szét lett szedve, elvittem, nyilván itt helyben Székutason van egy remek szakember, aki versenyautónak a hengerfejét is. Nem, ő versenyspecialista, de mindenhez ért, tehát hogy igazából egy idősebb úr, nagyon nagy szakmai tudással, nagyon sokat látott, és nagyon szépen kicserélte a szelepszárvezetőket, az összes szimeringet, tehát hogy gyakorlatilag amit a hengerfejben cserélni lehet, az mindenki lett cserélve. Összeraktuk, és nem lett jó. Nyilván akkor rájöttünk, hogy a blokkot is síkolni kell, Aha. és ezt követően újra szét, és kapott egy blokksíkolást, majd újra összeraktuk, és hát az a rossz blokk az elhúzta a felújított hengerfejeimet, úgyhogy a hengerfejek azok ismét elkerültek ezúttal Vásárhelyre. Tehát már jó volt a blokk, de visszaraktad az eredeti felújított hengerfejet, de az már rossz volt, mert amikor összeraktuk először blokksíkolás nélkül a felújított hengerfejet, akkor gyakorlatilag a blokk már nem volt olyan állapotban, tehát az összerakás után gyakorlatilag elhúzta egy ilyen ív alakú irányba nagyon szép. A hengerfejeket. De most alulról fölülről minden passzol. Tehát most alul, igen, mivel hogy kiderült, hogy a blokk az jó, tehát hogy jól lett lesíkolva, amikor ugye a blokksíkolás a hengerfej már nem húzta el a blokkot. Az már nem húzta el a blokkot, így van, hál' Istennek a blokk erősebb anyagból van, mint a hengerfej, és akkor újra elkerült, és vonalba lett fúrva a vezérlés. Ugyanúgy megkapta még egyszer az új szimmeringeket, és minden egyes tömítést, minden új, tehát gyakorlatilag a szelepdeknitől kezdve a hengerfej tömítéseken át így gyakorlatilag minden tömítés új ezen a motoron. És hogy még egyszer ez a hiba ne fordulhasson elő, ezért csináltattam egy megkerülő kapcsolót, ami direktben az akkumulátorról kapcsolja a nagy ventilátort, és így gyakorlatilag, hogyha észreveszi az ember, hogy nem működik a gyári kapcsolórendszer, akkor egy manuális kattintással már is helyreáll minden, tehát nyilván ez egy biztonsági megoldás annak érdekében, hogy ne kelljen még egyszer ennyit. És ilyen energiát ráfordítani. Igen, mindig a felújítás, vagy a megjavítás volt, sose az, hogy megszabadul. Nem éri meg. Tehát nyilván itt lehet fórumon olvasgatni, meg lehet sok mindent. Egy új motor, annak a beillesztése, egy új nem az, hogy eleve így hagyod az egész kocsit az izébe. Ja, az, hogy hagyom az egészet? Hát néha gondolkoztam rajta, hogy leöntöm benzinnel és felgyújtom, de aztán végül valahogy a szívem nem jött össze. Nyilván amikor elkezdtem és hozzám került, akkor volt egy-két dolog, amit még kicseréltem rajta, az első körben a futóművet, tehát ezen egy generáció, hát nem generációval, mert nyilván ez alá való, de ezen új rugó és lengéscsillapító szett van, hát új volt 8 éve, vagy 10, amikor alá került. Én azt gondolom, hogy egy kicsit másabb, tehát keményített a futóművön, tehát már nem olyan himba, hiszen a rugósorba egy ilyen tekeréssel, vagy nem tudom ennek a szakmai megfelelőjét, de a lényeg, hogy egyel több rugó. Sűrűbb, igen, tehát sűrűbb, és egyel több van belőle. És akkor így most egy ilyen 8-ast járunk a kocsik körül, el tudod képzelni. És forgok, pörgök, megérkeztünk lényegében ugyanaz, New Yorker LHS. Emblémaváltás volt, nem tudom, hogy mikori a Lőrincéké. Ugye az enyémen. Az enyémen egy kicsit másabb az embléma. Ez a Finchy, az a kis króm rács, az nem túl gyakori. Azt mondja, hogy évjáratra ez akkor biztos 94, szintén 94. Jó, én ezt úgy láttam, hogy ez napi használós. Oké, hogy ennek milyen története van, mert ez kiderült, hogy van története. Van, nem egy különlegesség, de azt hittem, nem egy az a történet, hogy amikor megvásároltuk Szegeden egy zenetanártól, ő nála a motor tönkrement, szintén hasonló problémák voltak nála, hogy a főtengelynél valami megfordult, egy csapágy megfordult a főtengelyen, a hajtókarba, és mikor elvitte egy szerelőhöz, akkor onnan igen furcsán távozott el, mert akkor összeget mondtak neki, hogy azt mondta, hogy ő nem foglalkozik tovább, és akkor mi megvettük, nem is tudom, 200 000 forinté körülbelül. A lényeg az, utána néztünk, hogy hol lehet venni
hozzá cuccot. Budapesten valami cégnél a fiam szétnézett, ott valami 175 000 forint körül mondták, csapátsorral főtengely, de az eBay-ről, Amerikából meg tudtuk rendelni úgy, hogy a nagykapunkba 95 000 forintért lerakták a főtengelyt csapátsorral együtt. És akkor a következő télen otthon a műhelybe ketten a fiammal szétszedtük a motort, kivettük, beleraktuk, összeraktuk, stb. Kicsit konyítunk hozzá, meg gépészek vagyunk mind a ketten. Igaz, hogy mezőgazdasági, de az teljesen mindegy. Traktor. Csodák csodája azóta teszi meg megy. Tehát egyéb problémája különösebb nem volt. Nem rendszeresen van használva, de azért szoktuk használgatni. Ez is minden tud, légkondi, Igen. szervó, minden nyilván. Minden tud, Hát ezek ugyanúgy, mint a kényelmes másik. utazóautók. Igen. Nagyon jó kis tágas amúgy. A pufi bőr üléseket, azt nagyon díjazom benne, azt nagyon szeretem. Hát, iszonyat kényelmes. Iszonyat annyit. kényelmes. Nekem is volt egy ilyen pont 94-es, ilyen kékes, furán színű. Igen. Nagyon kényelmes, messzi a világ végére utazós autó. Szerintem jót csinált ezzel a Chrysler. Ugye ennek a tesója az Intrepid. Intrepid, az is van egy otthon. Igen, Csak azt hallottam, most hogy nem itt járóképes, mert van egy pár. a benzin visszavezető vezetékből folyik az olaj. Meg van a Gabié, ami volt, aki rendezte ezt a rendezvényt. Egy ugyanilyen piros, az is otthon van, de most az is Igen, tehát bajban azért van. komoly gyűjtemény ezek Gyűjtemény szerint. van. És most sikerült először olyan próbarendszámot beszereznem, amit valóban a levemre szól, valós biztosítás van rajta, és szívfájdalom nélkül használhatom úgy, hogy nem tudnak belekötni. Eddig mindig így kértünk, meg béreltünk, meg mit, de azokkal problémák voltak. Hát igen, ez a legál. És akkor ezek szerint a hétköznapokban is megíródik a menetlevél, vagy csak? Meg itt van most is a De nem könyvecske. azt mondani, hogy használod hétköznap is, vagy Használom. ilyen alkalmakra? Szoktuk így alkalommal, 2 hétig, 1 hónapig, de utána letesszük. Tehát úgy nem helyezzük vissza, hogy... Azt tudom, hogy itt ugye Csongrád megye, Szeged környéken ott van egy kisebb-nagyobb társaság, akik azért nagyon benne vannak a Chryslerbe, a Stratus-tól kezdve Igen. ez az LH platformon keresztül, és ezért is gondoltam, hogy ezt a kettőt így most tegyük egyben, mert lényegében ti tagjai vagytok ennek a kis társaságnak, Igen. és egyszer ezekből is majd ilyen 60-70 éves veterán lesz. Kíváncsiak vagyunk, hogy ezek hogy tudnak majd úgy megöregedni, mint azok. Hát... Más lesz egy kicsit. Köszönjük szépen a Én lehetőséget, hogy megnézhettük. kedvességeteket, meg a barátságot. Minden jót nektek. No, azt mondja, hogy ilyen 6. órája vagyunk itt, a másfél órásra tervezett kis, megnézzük a Corvettet, amit még nem néztünk meg, sztorinak, és nagyjából sorra vettük a meglepetésszerűen megjelent amerikai autókat, de van itt egy minden tekintetben sorból kilógó jármű. Nem csak azért, mert nem amerikai, hanem mert a járművek közül is annyira kilóg, hogy hát nehéz lesz ezt néhány percben feldolgozni, ezt az élményt, ami itt van. Nándi, és ez jobban hangzik, keze munkája. Dióéba foglald már össze, hogy lehet ezt apostrofálni, ilyen tudományos szóval ezt az autót. És akkor az alapból hogy jutunk el ide, amit majd képekbe mindenki látni fog. Hát tulajdonképpen ez eredetileg, ez az autó ez egyáltalán nem így néz ki, hanem ez egy 123-as Mercedes volt valamikor, ahogy lejött a gyártósorról, és át lett alakítva egy 115-ösre. Ennek az a lényege, hogy igazából mondhatom nyugodtan, a világon ez az egyetlen egy darab van belőle, ugyanis ebből nem gyártottak kombit. Hoppá! Lehet látni képeket a neten, de igazából kézzelfoghatót és ami létezik, ez az egy van. Tehát ez azt jelenti, hogy, mert látom Mercibe otthon vagy, még kevésbé, tehát hogy ennek az eleje, az igen, a nem szélvédőtől előre. Igen. Tehát ez nem erre való, de a hátulja az sem, az saját kezes. De egyébként 23-as alapokra épült. Aha, Igen. jó. Évjáratot tekintve ez egy régebbi, az állólámpás, ennyit igen. tud még a laikus is, hogy állólámpás Merci. Igen. De a hátulja az egy korábbi évjáratnak a hátulja. Igen. Na, És a kettő össze lett mosva. Igen. Össze lett mosva, igen.
Szoktak ilyeneket mondogatni, Frankenstein? Mert hogy azért eléggé több darabból van összerakva. Nem szoktak, mert nem ismerik, és azt hiszik, hogy ez így, ahogy Hogy van, így ez néz ki. igen, Aha. igen. Mert hát azért el lehet csípni, hogy se lökhárító nem úgy van, ahogy Így van. lennie kéne. Se a motorháztető nem Igen. úgy nyílik, ahogy nyílnia Igen. kéne. Ilyen semmiképpen nincs a Így Mercedeseken. van, így van. Ugye eleve van egy ilyen antikolt ratt. Igen, a mai világban úgy mondják ezt, hogy ez a retro stílus. Igen. Hát én itt összemostam egy pár dolgot, és hát ugye ez lett belőle, és mindenki, aminek látja, az. Aha. Tehát Igen, és igazából nincs nagyon, mindenki a saját fantáziát, ahogy gondolja. Közeledek a szélvédőhöz is látom, hogy stílusosan ugye koszos, és az előbb Igen. épp itt beszélgettük, Igen. hogy mondom, hogy lesz ilyen koszos, és akkor nézem, hogy igen, van ennek egy praktikája, és akkor na jó, nézzünk a belsejébe bele, és akkor anyád, és akkor a belseje is ilyen puff. Ez egy... Az fémből készült, ez igen. fém? Igen. Fém? Igen. Ez is merci a kormány, ugye? Nem, a Nem saját merci. kezű. Saját kezű kormány? Igen. De mintáz egy ilyen régi... Igen, igen, a 60-as évekbeli időszakot próbálja utánozni. Aha. Egy műszeregység, ami... Nem kompatibilis, tehát megtévesztő csak a külső, ez a műanyag az, ami Zsiguli, de egyébként a belső Mercedes, az eredeti. Aha. Igen, és akkor majd ott azért el lehet csípni, hogy ez a nem is tudom, a 70-es, 80-as évekbeli kis ülőgarnitúrák szövete, ami itt van a D-oszlopon, a középkonzolon, nem is tudom, ilyen ezek kis fotelek, fakarfás foteleknek van ilyen mintázata. Koncepciószerűen nincs lemosva, ugye? Igen, Tehát, hogy ennek így kell lenni. ez hozzájár, igen. Igen, sokan nem utaznak hátul. Utaznak néha? Nem. Ülés az azért. Na és akkor még mindig van meglepetés, mert onnan jó van. Hát akkor jövünk, és akkor van egy Merci, de nem. Hanem itt van nekünk egy. Igen, ez is a 60-as éveket próbálja utánozni. Aha. És ez is egy teljesen egyedi valami. Igen, valaminek a... Az még a volt Szovjetunióból volt. Igen, egy CCCP is. Ez egy valami. Nem, E-betű van benne, CCCP. Így van. Ebben még nem volt E-betű. Szerintem ez minden kompatibilis a mostani Európai Unióval. A Merci a függöny minta. És nem utolsó sorban azért láthatjuk, hogy totál kifogásolhatatlanul forgalomban lévő. Így van. A lényeg az, hogy az autót magát a jellegét ne kelljen magyarázni. Tehát mindenki, amikor ránéz, akkor lásson rajta valamit, mindenki képzelje magának, amit akar. Tehát igazából nem számít, hogy miből készült és miért, csak úgy van. Felnik BBS? Szerint. Nem, hanem az is hasonló, régi még a Nyugat-Németországban készült Felnik, tehát ezek is már több mint 35 éves Felnik. Igen, a futómű is nyilván ültetett. Igen, teljesen felújított, de viszont így le van ültetve, igen. Nyilván az ilyenek azért úgy néznek ki, hogy úristen, szétesik, de azért gondolom műszakilag. Tökéletes, teljesen fel van újítva, minden teljes vég, futómű, minden. Lehet, hogy jobban megáll, jobban kanyarodik, jobban világít, vagy mit tudom én, mint bármelyik. Műszakilag teljesen amire azt mondanád, így hogy ez egy roncs, és amelyre azt mondjuk, hogy hú de penge. Hát azért kellőképpen egyedi, hétköznapi járkálós vagy. Igen, az is akár. Az is, akár. Az is, hát így van. Közönség mindig van. Van, az utcán nagyon sok embert érdekel, kortól, nemtől függetlenül. Anyukák fényképezik, ha kell, motorosok integetnek útközben, autósok. Most le, azt nem mondja, most már le végre. Igazából de nem értik szerintem. De szerintem igen. Érthető ez így. Igen. Így meglátják, rájönnek, hogy ez nem azért ilyen, mert elhanyagolt, hanem mert látják, igazából hogy magáért beszél, és mindenki van. gyakran fényképezik, sokan megnézik az országban is, hogy túrázni szoktam vele, nagyon sokan megnézik a városokban, úgyhogy nagy sikere van egyébként. Talán ezt nem is lehet pénzzel kifizetni, inkább a munkám gyümölcse az, hogy az emberek elismerik. Viszed olyan tematikus helyekre, ahol ilyenek gyűlnek össze. Tehát szeretsz az emberekkel találkozni és mutogatni, vagy ilyen magányos idézőjelbe farkasként? Hát talán inkább az utóbbi, inkább az utcán hagyom, és a hétköznapi emberek az utcán, ahogy látják,
Te nem vagy egy ilyen, egy feltétlen minden ilyen épített autós Nem. eseményre benevezem. Még nem, de megmutatom. lehet, hogy majd lesz az is. Aha. Hát azért kellőképpen érdekes ez azért ahhoz, hogy ez megállja a helyét szinte bárhol. Mondtad, hogy ami hajtja, az originál merci. Az még eredet, így van. Váltó így van. originál Igen, merci. így van. Manuálisan, szépen. Így van. Dízel. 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 Szívó, dízel, Aha. de örök, mint a nyomorúság. Hát Gyorsan nem megy, igen, de viszont mint megbízható. a Mercedesek. Igen, igen. Ja. Jól van. Van-e egyéb Mercid mellette, vagy Van. ez van? Mercis vagy? Igen, Mercis vagy. Aha. egy 126-os kupé, egy 500-as. De nem merészkedsz azért ilyen nagyon fiatal évjáratokba. Nem szeretem az új autókat, jobban szeretem a Jobban régieket. szereted a régieket. Hát figyelj, jó társaságba keveredtél. Ide, ha jól tévedek, egy barátoddal Így van, jöttél. igen. Tehát akkor azért szeretitek az autózásnak ezt az élmény részét, nem az A-ból B-be elmegyünk egy bármivel, hanem a haverodnak is azért. Megadjuk a módját, igen. Igen, azért. Szeretünk valami mással járni, igen. Aha. Hát basszus. És akkor nyilván ezért tükröződik így vissza külső Igen. az autón is, hogy igazából nem lehet beállítani a sorba sehova. Külsőleg lesz még rajta? Persze, hogy lesz, de hogy komoly dolgok lesznek, mert mondtad, hogy Hát a kéne. szíve, Igen. a szíve az majd lesz Igen. egy ilyen kis szívátültetés, de hogy külsőleg még ezt még tudod, még Igen, lenne szeretnéd hova. még? Vagy, Szeretném. Ö, A törvény nem fogja engedni, de majd valahogy megoldjuk. Hát igen, törvényen kívül leszel továbbra De is. szeretném, igen, sokkal durvábbra és feltűnőbbre csinálni. Még feltűnőbb és még durvább. Több rozsda utánzatot. Ezt akartam kérdezni, hogy tovább megy ez a vonal így rajta? Ez Igen, a... kéne. Igen, Aha, igen, az egész aha. autót a körbe borítsa, igen. Aha. Tehát sokkal nagyobb százalékban. Aha, és magad csinálod nagy Igen, részt. igen, a festés is az én művel minden. Aha. Hát bakker, figyelj. Ezek szerint ez jó az ilyen, mert akárhányszor találkozol vele, és nem mondjuk hetente, hanem évente, akkor mindig meg kell nézni, hogy hát basszus, most hogy is van? Igen, változhat ez így időközben. volt, basszus, nem úgy volt, nem így volt. Hát találkozzunk valamikor legközelebb, és akkor megnézzük, hogy hova jutottál Úgy a legyen. szerkezettel. Jó. Köszönjük Köszönöm. szépen.